mindössze 2 nap alatt sikerült összegyűjtenünk azokat a bizonyos szükséges ajánló aláírásokat. 2 nap alatt összegyűltek a szükséges aláírások a jelöltté váláshoz, jelentette be szerda délutáni sajtótájékoztatóján Varga Géza. A Jobbik országgyűlési képviselőjelöltje azt mondta, megválasztása esetén képviselői alapfizetése teljes összegét egy településfejlesztési civil szervezet számlájára utalná. Ezzel az a célom, hogy a politikusokról alkotott nagyon kedvezőtlen képet egy picit próbáljam árnyalni. Szeretném azt jelezni ezzel, hogy nem minden politikus azért szeretne politikus lenni, mert mondjuk a vagyonát szeretné gyarapítani, vagy mert a politikusi fizetés az egy jó fizetés, hanem hát a magam részéről mindenképpen a térség felemelkedéséért és hazánk felemelkedéséért szeretnék dolgozni. Varga Géza országgyűlési képviselőként minden törvény megszavazása előtt konzultálna a választókkal, egyben visszahívhatóvá tenni saját magát, amit a polgárok 25%-ának az aláírásával lehetne elérni. A devizahitelekkel kapcsolatban kiemelte. A probléma több kormányon áthúzódott, de a Gyurcsány Ferenc vezette kabinet idején teljesedett ki. Programjuk szerint széleskörű segítséget nyújtanának a károsultaknak a bankok terhére. Mi ezt a terhet visszatennénk mindenképpen a bankokra ebben a formában. Sőt, ezen is tovább megyek, hiszen mivel a különböző kormányok miatt van, akinek 4 éve, 5 éve, 7 éve húzódik ez a devizaügye, van, aki már vissza is fizette a többszörösét annak, stb. Tehát minden olyan devizahitelesnek a kártérítését is törvénybe iktatnánk, akik ezzel a különböző kormányok időhúzásával kárt szenvedett az árfolyam kedvezőtlen változása miatt. Varga Géza elmondta, nem csak kilakoltatási moratóriumot vezetnének be, hanem állami felügyelet alá vonnák a végrehajtókat is.